Na, Hugit fölvesszük, fogja a nagy halat. De rakjuk fel a Facebookra. Hugi, ez valami. Mit fogtál? Kára? Hugi, emelj a botot. Öcsi, menj oda. Gyere erre. Menj ne oda, menjen. te is. Jó, arra mehet. Menj oda és akkor látod. Ne bántad. Hugi, milyen érzés? Na. Nyurga. Kicsi, nyurga. Ettől vagytok oda? Mondtam én, hogy nyurga, nem? Na, itt nézzed. Látod? De vigyázz. Ott, oda néz. Ott van, nézd oda. Ez akár el is mehet visszadobni. Ne menjen el, azért fog ki. Na, tered ide. Teráld ide. Tered ide, nyújjál. Hajtsd be. Gyere, Tona, ne. Nem látom. Ott van. Hát merre megy? Elviszi a botot. Mi van, öcsi? Gyere ide, nézd meg. Innen nézed. Így. De vigyázz, mert beleső az árokba. Nem is fél. Oda néz, ott van. Húzd bele. Hát, letekered. Az csak van ebben még erő. Hány körül? 2. Körül. Ne menj közel, mert belesel a vízbe is. Elvisz a hal. Gyerek, nem tudunk úszni. Nincs ki megmentsen. Megment a vízimen. Na, ott volt a lehetőség. Megvan. Ott beleúszott a terelőbe. Megvan?